Adjon Isten szerencsés jó napot, kisbíróként emelek önöknek kalapot. Borízű hangommal köszöntöm a népet, kívánok mindenkinek erőt, egészséget. Jövetelem okát elmondanám röviden, holnap nagy ünnepség van nálunk készülőbe. És közszírrét étetik, hogy az úr 2017-es esztendejében, trágyahordás havának 23. napján ismét születi felvonásra várjuk a falu apraját nagyját. Igaz, zajlanak még a születek, de lesz új bor, amitől piros lesz a fületek. De most hagyja abba mindenki a munkát, vegye fel a legszebb ruhát, álljanak ki a kapuba, vessenek egy pillantást a felvonulókra. Nézzék meg a falu fiatalságát, hogyan ápolják e szép születi hagyományt. A felvonulást zárjuk le majd bállal, ahol kenegetünk mindenkit hájjal. A talpalávaló zenét a szamosi zenekar szolgáltatja, amíg a hangulat megkívánja. Kérjük tisztelettel az ide látogatókat, tartózkodjanak a sértő megjegyzésektől, mert életfogytiglani vízivásra fogunk ítélni mindenkit. Ugyancsak felhívjuk a figyelmet arra, hogy a felvonulók etetése, itatása nem tilos, sőt, kötelező, és kínálás után ne feledkezzenek meg a felvonulók támogatásáról sem, mert nem vetne jó fényt a falura, ha sok részeg ember az árokba éjszakázna. Úgyhogy holnap lesz a nagy dínomdánom Muri, kicsinek nagynak korhoz illő buli. Aki lemarad róla, mert nem jön el, pont egy évet várnia kell. Étel lesz elegendő, amennyit megkíván az éhes bendő. Kóstolják bőven szöldünknek levét, aztán majd bukfencet hányjanak, ne pedig epét. Holnap este ne feküdjön le túlkolán senki, mert a cipőtalpát el kell koptatni. Aztán meg rólam se feledkezzenek, mert kiszáradt torokka, én se beszélhetek. Aki pedig okot adott rája, magát a versenbe megtalálja. De harag ebből ne legyen, inkább velünk együtt nevessen. A nap teljen a móka és kacagás jegyébe, aki megsértődik, az menjen a fenébe. Egy év múlva találkozunk, én addig faragom a rímeket, köszönöm, hogy meghallgattatok, az Isten áldjon benneteket. Igaz, én szóltam utoljára, de senki nem menjen még haza. Hét óra körül jön sztár vendég a színpadra, énekel nekünk majd Magyar Rózsa. Köszönöm a figyelmet!